Szevasztok srácok, Robi vagyok a Fly Videótól. Mostani kis blogomban arról szeretnék beszélni veletek, ami ilyenkor december tájékán minden évben, legalábbis az utóbbi pár évben előkerül. Téma: vegyünk-e karácsonyra drónt a kölyöknek, a gyereknek, vagy ne? Erre keressük a válaszokat a következő kis pár percben. Gyertek velem! Ez jó volt, mi? Na, hát ezzel szerettem volna megalapozni a hangulatot ez az egész témához. Tehát a kérdés az volt, vegyünk-e karácsonyra drónt a gyereknek, és a válaszom röviden ne. Köszi, sziasztok! Na jó, ezt egy kicsit bővebben is kifejtem, hogy a DJI palettán belül milyen drónt vegye a gyereknek, az egy nagyon egyszerű történet, mert gyakorlatilag egyetlen drón való gyereknek a DJI márkából, az a Tello. Ez a Rise Tello, amit ugye ilyen koprodukcióban sikerült előállítani. Azon kívül az összes többi, az minimum 14 éven felülieknek, tehát ez konkrétan ez rajta is van. Azt hiszem talán a Spark az, ami vagy 14 vagy 16 éven felülieknek, most nem emlékszem pontosan, de konkrétan rá van írva a dobozára, hogy annál lejjebb nem ajánlják, és a Mavic-ek, illetve a Phantomok 18 éven felülieknek készültek. Tehát mindegy, hogy találsz egy olcsó, használt Phantom 3-ast 70-80 ezer forintért, és jaj, de jó, az pont jó lesz a gyereknek. Nem lesz jó a gyereknek, mert mindjárt részletezem, hogy milyen szempontok szerint nem lesz jó a gyereknek. Se a Phantom, se a Mavic sorozat úgy, ahogy van, és még a Spark sem. Jó, tehát ilyeneket ne vegyünk gyerekeknek. Egyrészt ezek, amikről beszéltem, a Spark, Mavic, Phantom sorozat, mindannyian nagyon klasszul le tudnak darálni bárkit, bármit, gyerekujjakat, gyerekarcot, ugye volt is erre példa, hogy még egy-két évvel ezelőtt azt hiszem elszabadult valakinek a drónja, és konkrétan a rémálom jött elő, amikor egy homokozóban, egy játszótéren egy kisgyereknek az arcába szállt bele a drón, és megmutassam a képeket, erről jó, tessék. Na már most nyilván nem gyakori az ilyen, meg nagyon-nagyon pehesnek kell lenni, gyerekek, benne van a pakliba az, hogy megtörténik az ilyesmi, és mondjuk egy ilyen az ujjait, azt sokkal gyakrabban sebzi meg az embereknek a drón, és nem csak azért, mert kézi elkapás vagy kézi felszállást szeretne csinálni, hanem egyszerűen bénázik a gyerek otthon, vagy a kertben, és egyszerűen úgy repül a drón, hogy összeütközésbe kerülnek. Tehát ilyen szempontból abszolút ki van zárva az összes Phantom, az összes Mavic és a Spark is, csak a Tello jöhet szóba. Hatótávolságban megint ugye itt a Tellót tudom kizárólag említeni, mert az összes többi alkalmas arra, hogy 1-2 kilométerre elküldjük, és ott meg már jó Isten se tudja, hogy mi történik, hová, mit csinált a gyerek vele. Pityuka, hol van a gép? Nem tudom, apu, az előbb még itt volt, most meg ugye? És akkor keresheted, és ki tudja, hogy milyen galibát okoz, kinek a szélvédőjében köt ki, kinek a kertjében köt ki, stb. Arról már nem is beszélve, hogy összegben is elég nagy különbségek vannak ezek között, a Tello és mondjuk egy Phantom és a Mavic sorozat gépei között. Tehát azért ezek nem olcsó mulatságok, tehát nem gyerekjáték. Egyébként rá is van, benne is van a leírásában, nem gyerekjáték, ott van vastag betűvel. Na most ugye ez a Tello, ez méretében is, súlyban is egy kicsi kis gépecske. Tehát ez, ha a fejére esik valakinek, ha orba vág, ha rásik egy autóra, akkor nem lesz belőle komolyabb probléma, mert egyszerűen olyan kis pindurka, kis trutymó, hogy ez nem okoz gondot, ellentétben a többiekkel, amik már gondot okoznak. Még egy Spark is, még egy Mavic Air is mondjuk, hát még a Phantomok. Úgyhogy ráadásul ugye ezeket a kis pindurka gépeket sokkal könnyebb elvinni magaddal ide-oda kirándulásra, elmegy 100 méterre, és nem megy tovább, és az jó esetben megy el 100 méterre, és az mindenképpen a látókörödben van, tehát konkrétan ellenőrizni tudod, hogy a gyerek mit csinál vele, hova küldi, rá tudsz szólni, hogy ne menjél arra, mert hogy gyerekek vannak, vagy a másik kiránduló inkább jobbra küld el, és semmi baja nem történik senkinek, és még rá se fognak szólni, mert ezek ugye olyan méretű drónok, hogy mindenki egyből tényleg tudja róla, hogy ez játék. Kit érdekel, repkedjen a gyerek, senkit nem zavar. Mégsem maradjatok választék nélkül, ugye őrült apukák, akik a gyereknek mindenképpen drónt szeretnének karácsonyra,
Ugye vannak ezek a kis pindurka kis túrók, amik akár még kamerával is el vannak látva, ezek a JJRC, a Cheerson, akkor az Ishin, vagy Ichin, vagy Ishin, vagy valahogy így, ilyesmi drónok, meg a kis szimák is egyébként, amik alkalmasak arra, hogy a gyerek ökörködjön vele, és esetleg megtanulja az drón irányítás alapjait, hogy a későbbiekben majd, ha idősebb lesz, akkor alkalmas legyen arra, hogy komolyabb drónokat is kezeljen. Jó, de gyereknek 14 éves kor alatt semmiképpen ne vegyetek komoly drónt. Akkor sem, hogyha olcsón hozzájuttak használatban, óriási felelősség, óriási balesetveszély van benne, ne csináljátok. Jó? Bőven elég ez a kis választék, ami a kis drónokból van. Megmondom őszintén, hogy én is ezek közül fogok választani a kisfiamnak. Eszembe nem jut DJI drónt venni, pedig biztosan hanyat dobná magát attól, de ettől is hanyat fogja dobni magát. Úgyhogy bőven tökéletesek ezek a kis drónok. Jó? Úgyhogy ne a saját álmainkat, azokat ne tuszakoljuk rá a kölyökre, szépen sorjában és szépen megvárni, amíg elérik a megfelelő életkort, a megfelelő érettséget, mert azelőtt komoly gondokat okozhat egy ilyen drónvásárlás. Jó? Na, srácok, köszönöm, hogy meghallgattatok, gyertek máskor is jók legyetek, és ha addig nem találkozunk, akkor kellemes karácsonyi ünnepeket és boldog új évet mindenkinek, és köszönöm, hogy megnézted ezt a videómat, és iratkozz fel, és a többi, és a többi. Csók közöm. Hello!